Szeretettel köszöntünk mindenkit a múltban. Ez nem véletlen volt, hogy direkt elszóltam magam. Kicsit meghatottan állunk most itt. Mert ugye megérkeztünk. Mert megérkeztünk, meghatottan is érezzük magunkat. Ugye itt vagyunk lent a Káli Automotor Múzeumban Dörgicsén, ahonnan is, most nem látjátok, de igazából a hétköznapi hősünk, az Péter, aki ott áll hátul, és hát ezt a két autót, ezt menetképessé varázsolta 2 hét munkájával, volt velük mit csinálni, még ma is. És úgy gondoljuk, hogy bár a múltba révedés az sokszor nem kifizetődő, azért ha nem ismerjük a múltat, akkor nem fogjuk tudni a jövőt. Úgyhogy ezt a 2 autót mutatjuk most be nektek. Ez nem egy összehasonlító teszt lesz, hanem egy korlenyomat, egy korszak lenyomata. Göbi, meg én. Zsolti bácsi, ott vagyunk, hogy 60-as évek Gandini Miura. 60-as évek Gandini Miura, de mielőtt még belemegyünk ebbe a történelembe, azt szeretném mondani, hogy minden itt van, amit a járműgyártásban, meg az autózásban szeretünk. Itt. Minden. A sportkocsi, a shockhanger, a karburátor, a hang, az italdesign, és az emóció. Bertone, Gandini, mindenki itt Enzo van. Ferrari. Mindenki. És hát az egész Maserati család itt van mellettem. Ugye a 60-as évek végén, amikor Marcello Gandini megrajzolta a legendás Miurát, az első középmotoros szupersportautót, mondhatjuk úgy, azért akkoriban erősen az volt. Abszolút. Egyszerűen egy olyan forradalmat indított el azzal az autóval, amely után kiszakadt a középmotoros autózsák, főleg Olaszországban. Az olaszok művelték ezt a legmagasabb szinten, ezt a középmotoros autógyártást, és egyre inkább próbáltak, ugye minden gyártó próbált ide betörni, és elértünk nagyjából a 70-es évek elejéig, vagy a 60-as évek végéig, amikor is már olyan autók készültek, mint a Lamborghini Countach, ugye a Hüvazze, vagy az 512 BB, még nem BBI, hanem csak BB. Ugye ezek az autók már csak nem 300-as tempót tudtak, borzasztóan erős, nagy 12 hengeres motorjaik voltak, fantasztikusan gyönyörűek, de viszont rettentően drágák. És közben szépen Németországban megjelent egy 911-es Porsche nevű modell. 64-ben, ugye nagyjából ez az időszak az, ami elkezdte gyűjteni a vásárlókat. Elképesztően sok 911-est adtak el, plusz ugye 73-74-ben vagyunk már lassan, elkezdett begyűrűzni a nagy olajválság, és ezért az olasz gyártóknak eszükbe kellett jutniuk, hogy gyerekek, mi áruljuk ezeket a nagy teljesítményű autókat nagyon drágán, miközben a Porsche meg viszi el a vásárlókat, akik esetleg olcsóban akarnának sportkocsit venni. Plusz 1973-ban jött ez a törvényi szabályozás Olaszországban, hogy a 2000 köbcenti feletti járműveket, személyautókat is borzasztó büntetővámmal, vagy ilyen büntető adóval sújtották, ezért rá voltak kényszerítve, hogy darabszámot adjanak el, de valami olcsóbb járműből. És hát így születtek meg a középmotoros Urrakók, Jalpák, 308-asok vagy 208-asok, a Merakok, rengeteg fajta, ugye a Lamborghini gyártotta az Urrakót, amit szinte ugyanígy nézett ki, mint ez az autó, ami előtt állsz, és elkezdték ezeket tömegébe gyártani, keresztbetett motorral, hosszába tett motorral, egyszerűen olyan fantasztikus dolgok születtek. Gondoljatok bele, hogy a világ legnagyobb autó tervezői a fénykorukat élték, és amire Göbi, mire mutattál rá pont az, amikor soroltam, hogy Pininfarina, Giugiaro, Gandini, Bertone, ezek mind 1938-ban születtek. Mindnyájan. És ekkor éltek és alkottak a 60-as, 70-es évek derekán, amikor is mi volt a sztárság? Az égforma, a sportautó, a lapos autó, mert ha azok a Countach meg az 512 BB voltak a hollywoodi autók, akkor ezek a kisebbek voltak a rock'n'roll autók. A Countach volt az, ami tényleg egy olyan szupersportkocsi volt, amire mindenki vágyott. Tehát mindenki azt akarta, akinek pénze volt, az meg is tudta venni, de nem mindenkinek volt ugye pénze.
gyűjtötték az újságot az emberek, és valami olyan formát szerettek volna, de elérhető áron. Azért a Countach, akárhogy is, az egy szupersportkocsi volt, nagyon drága volt, és az azért nem volt mindenkinek elérhető, még ebben a kategóriában sem. És akkor gondoljátok bele, hogy belét folytottam? Nem. És gondoljátok bele, hogy ott van az egyik oldalról a folytogató olajválság, a másik oldalról ugye a 911-es Porsche, ami így növekszik, meg törekszik fel, mert egyre erősebbeket gyártottak abból is, és ő nekik, az olaszoknak ugye el kellett adni darabszámot, különben csődbe mennek, ugyanúgy, ahogy az Iso csődbe ment, a Jensen csődbe ment, rengeteg kis gyártót elvitt ez a 73-74-es válság, és elkezdték tömegével gyártani ezeket a gyönyörű autókat, és hát a hosszú bevezető végén hadd mondjam el, hogy ez a kettő is egy ilyen kicsi, olcsónak szánt, soha nem voltak azok, olcsónak szánt, olasz piacos, az egy közös bennük, hogy 2 literes, meg az szép, meg hogy olasz, meg hogy különleges. Hát, meg hogy különleges autó. Kevés darabot gyártottak mind a kettőből. Némi magyarázatra szorul, hogy ez miért Dino, és miért nem Ferrari embléma van itt az elején. Ugye Enzo egy jó üzletember volt. Nagyon nem értett a műszaki dolgokhoz, de mint Foxy a lábtörlőt elkapott egy-egy dolgot, és azt így megragadta, és azt nem engedte. Hiába mondták a körülötte lévő emberek. Neki vesszőparipája volt az, hogy egy olcsóbb autót kell csinálni a népnek, de nem szabad, hogy Ferrari név legyen, mert akkor kvázi elcsépeli azt a minőséget, amit devalválja a márkanevet. Pontosan, amit megalapozott eddig a versenysportban, meg az eladásoknál. Ezért gondolta, hogy fiáról, Alfred Dinóról, vagy Alfredóról, Dinónak nevezi el ezt a kvázi olcsóbb autót, és itt hibázott. Ez az autó úgy, azzal a perfekcionalizmussal, amivel ő az autókhoz hozzáállt, meg az egész üzlethez, nem tudott olcsó lenni. Éppen ezért nem tudtak annyit eladni a kis Dinóból sem, meg a 208-asból, 206-osból, amennyit szeretett volna, ezért aztán 76-ban meg is változtatta ugye a nevét, ugye ez Ferrari Dino lett, nem pedig Dino. Ferrari feliratot használni. Kérni is lehetett, később már csak azzal adták ki. Ennek az autónak is már, mivel ez 77-es, a hátulján már Ferrari felirat van, keréktárcsákon is, de ez a Dino logó, ez a furcsa felirat, ez nagyon sok helyen bent van, és nézzétek jól meg, külön terveztette a Bertone stúdióval a feliratot. Mintha egy aláírás lenne. Mintha egy aláírás lenne, és ezt akarta ennek a modellsorozatnak emblémának választani. Én azt mondom, hogy ez egy nagyon különleges autó lett, és ugye a kis Dinóból, a GT4-esből, a 208-asból, ugye 200, mert hogy 2000-es motor, 8 mert 8 hengeres, és azért GT4-es, hogy Gran Turismo 4 üléses. Menjünk ugye, végig ezen az első készpesre, belementél, magyarázzuk el, meg mutasd meg, hogy őrület, hogy mennyire jó menőverte ez. Marcello Gandini volt a tervezője, aki többek között a Countach tervezte. A Citroën BX-et. Citroën BX-et, épp ezt akartam mondani. Jó egészséget kívánunk neki, mert még ma is él. Azt hiszem 84 éves, és ezt az égformát, ezt nagyon élte. Tehát a Countach az ég. Tehát az, ha azt mondod égforma autó, Countach. Tehát az, de hát ezt is nézd már meg az oldalát. Hát nagyon. Tehát az ajtóval ahhoz megáll benne, kész. Ez fantasztikus az egész, és annyira megvan benne a 70-es évek szögletessége, meg a Ferrari-ság. Meg a Gandiniség. Ha megnézed az X1/9-es Fiatot, ugye annak is nagyon hasonlít ez az eleje, nem? Tehát ez egy ilyen signature, nem? Signature, igen. Tehát a jó tervező olyan, hogy amikor a munkájára ránézel, felismered. Ha nem tudod, hogy ki tervezte ezt az autót, de ránézel, tudod, ez ilyen Gandinis. És az ő munkáin nagyon látszik. Ebben benne van minden, nézzük, benne van a Stratos, benne van az X1.9, benne van a Countach. Ez egy korszak. Kicsit a Miura is. Kicsit azért benne van a Miura is. 1000 millió apró, gyönyörű részlete van ennek az autónak, amit nem vesztek észre csak akkor, ha közel álltok hozzá. Nézd meg ott a barna kédert, hogy a színéhez menjen. Az ablakmosó fúvókák formája. Valaki jöjjön ide kamerával, ezen dolgoztak. Fel, hogy ez hogy van. Ez egy hasáb, ami így le van vágva,
és innen csavarhúzóval lehet szabályozni, hogy hova spricceljen. Nagyon szép, természetesen fémből van, de épp arról beszélgettünk korábban, hogy ez a 70-es évek eleje, közepe, ez még az a korszak, amikor csak ott használtak műanyagot, ahol nagyon muszáj volt. Meg ahol a korszak megkövetelte. Majdnem mindent fémmel próbáltak megoldani, vagy természetes anyagokkal, pláne ebben a kategóriában. De, hogyha tovább nézzük meg az ajtókilincset. Most elmondja az autót, ez most már ilyen? Most már nem bírok megállni. Nem bírok meg. Nézzétek meg az ajtókilincs formáját, ahogy nyílik, ahogy a zárbetét beljebb nyomódik, és ugyanez a formavilág itt a csomagtartó és a motortérnyitón ugyanúgy visszaköszön. De az egész nagyon szép kézműves munka, nagyon szépen van megcsinálva, másrésztről pedig látszik... Nézd már bele így, Peti, hát nézd már bele! Hát amikor azt mondod, hogy sportautó, akkor kell a süllyesztett műszer, a vastag tipó, hogy el tud olvasni, feléd legyen fordítva, és figyelj, ha nekem valaki azt mondja, hogy annál szebb, elegánsabb váltógomb van a világon, az hazudik. Az a váltógomb. Pont. Annyi. Fekete gömböc bele van írva. Műszerfal rád van fordítva, eléred a kormányról a kapcsolókat, el sem kell engedni a kis Nardi kormányt. Ugye Ferrari feliratos Nardi kormány, beszállítója volt a Nardi már akkor a Ferrarinak. Meg lehetett venni a Nardi kormány külön is, csak azban nem volt ugye a Ferrari felirat. Ez a gyári kormánya. Meg nézd meg oldalról, bocs, hogy megint kiugrok, mert már most a belsejénél vagyunk, hogy nézd meg, ide jössz, és látod, hogy igazából keresed, hogy de hol van a motor, hiszen hátul van még 2 hely. És középen van a motor, és 2 csomagtartó, és ezt az egészet összehozták egy akkora helyen, mint egy Ford Focus, vagy talán még kisebben. És nézd meg ezt, hogy ezt a vonalat, hogy így jön végig ide le az elejére. A földből nő ki az autó, 2700 mm-es tengelytábja van, viszonylag rövid, és éneket tudsz. 4006 csak az autó. Tehát ez egy rövid, tehát a sportkocsiknál ez rövidnek számít. A túlnyúlások is viszonylag kicsik ahhoz képest. Ez kerek meg a kerék, ennyi. Kilincs minimum. Nagyon jó, de ja, meg szeretném mutatni a csomagtartót, mert annyira készen vagyunk mind a ketten, hogy... Egyrészt ilyet nagyon ritkán lát az ember, de még mielőtt kinyitnám, nézzétek meg, ez tényleg a 70-es évek. Tehát nézd meg. Ez a hátsó csomagtartó, elől is van egy kicsi csomagtartó, hátul is van, ez egy de ez zseni. Hihetetlen, ahogy kinéz. Ez a szőtt szőnyeg benne, és ez egy használható csomagtartó, ebbe figyelj, ebbe beraksz 2 Figyelj, a Dinónak az egyik vonzereje az volt, hogy ezt a hétköznapokban használhatóvá gondolták. Ugye annak idején a tesztekben lejött, hogy ez egy 2+2-es használható hátsó ülésekkel. Most ez, hogy használható, ez azért de ez véleményes, de... Igen. Ez, amit mondasz, ugye ezeket hívták az akkori szakmai zsargonban junior szuperkároknak, ezeket az autókat, amik alatta voltak egy picit a csúcs szuperkiviteleknek, meg a nagy teljesítmény autóknak, de azért még mindig nagyon drágák voltak, meg exkluzívak voltak a kicsi darabszám miatt is, meg a márkájuk miatt is. És ezek az igaziak, ezeket nagyon-nagyon lehet szeretni. Direkt nem nyitom fel a motorteret. Beszélj egy kicsit a Merakról, mert én keveset tudok erről az autóról, de nem véletlenül, nagyon-nagyon kevés készült belőle. Figyelj, ebből ugye soha nem sikerült egyik autónak sem megfogni a 911-es Porsche darabszámba. Se ennek a kettőnek, se az Urakonnak, se... Ennek sok oka volt egyébként. Sok. Egyrészt az, hogy mocskos drágák voltak, meg kevés készült, nem volt olyan vásárló igény. A Porsche-nak egy felépített márkakereskedői hálózata volt, sokkal jobban eljutott az emberekhez, a szervizhálózata is jobban kiépített volt Európában. Tehát a Porsche, mint általános autó, használati cikk egy magasabb szinten volt, mint ezek. Meg olcsóbban is gyártották, nem? Olcsóbb is volt, meg hát darabszám. Hát ebből a 208 GT4-ből 850 darab készült, azt hiszem, hogy 840 vagy valamilyen. Mert abból összesen az összes motorral 1820, de abban már benne volt minden. Na, és a 2 literesből még kevesebb. És ahhoz, hogy megértsük, lehet, hogy most egy picit unalmas lesz, de majd remek illusztrációs képekkel illusztráljuk.
ahhoz, hogy megértsük, hogy mi ez az autó, meg miért a Ferrari meg a Maserati, ami ugye most már egy cég, hogy akkoriban ezek riválisai voltak így egymásnak ez a két autó, vissza kell mennünk 1900-ban, nem a 900-as években, hanem 1900-ban, mert 1900-ban volt 17 éves Carlo Maserati, a Rodolfo Maserati 7. fia közül a legidősebb. Ő egy egyszerű vasúti munkás volt, az apjuk. És akkoriban az 1800-as, 60-as, 70-es években nem volt, gondolj, nem voltak repülők. Még a Wright fivérek, hol voltak még Henderson fürtők? A leggyorsabb dolog, ami létezett, az a gőzmozdony volt. És az öreg, ő egy vasúti melós volt, aki aztán gépésznek kitanult, csak azért, mert imádta a mozdonynak a sebességét. És amikor megvolt a 7 fia, az ilyentől az idáig, vitte magával őket, és mentek, száguldottak a gőzmozdonnyal, és egyszerűen annyira beléjük ivódott ez a sebesség iránti szeretet, hogy amikor Carlo 17 évesen megtervezte az első egyhengeres motorját a Fiatnál. 17 évesen, 1900-ba. 2 éve volt meg, vagy 3 éve volt meg a Daimler, az első kocsi. Ő tervezett egy egyhengeres motort, elment tesztpilótának a Fiathoz, aztán az Isotta Fraschinihez, stb. És rájött, például ő jött rá arra, Carlo Maserati, hogy a gyújtás problémáit az akkori motoroknak az alacsony feszültség okozza. Ez ő volt az, aki a Bianchi elektromosságát 12 voltra növelte, majd Alfieri Maserati, az ő öccse volt az, aki rájött, hogy ezzel a Mika szigeteléssel, ezzel a porcelán szigeteléssel el kell látni a gyújtógyertyákat, hogy biztonságos, és ezzel ők nagyon sok pénzt kerestek. Carlo nagyon hamar meghalt, 1909-ben, 44 évesen azt hiszem veszítette el az életét, akkor vette át. Alfieri, Ettore és Ernesto alapították 1914-ben Bolognába a Maserati céget. A logót ugye a város főterén álló Neptun szobornak mondjam, a szigonyának a logóját, az szintén egy Maserati tervezte, neki semmi köze nem volt az autókhoz, ő művész volt, de vele rajzoltatták meg. Ez az egész egy családi vállalkozás. Pont ezt akartam mondani, ez az ideális családi vállalkozás. Van egy művész, aki tervez, van egy mérnök, aki feltalál. Gondolj bele, hogy 26-ban építették meg az első kocsiukat, addig nem volt Maserati autó. És amikor 32-ben Alfieri Maserati elhunyt, mert volt egy balesete, egy veséje volt, meg akarták műteni, de meghalt a műtőasztalon, akkor olyan emberek mentek el a temetésére, úgyhogy alig volt még autójuk, mint Nuvolari, Borzacchini, akkor legnagyobb versenyző voltak ott a temetéseden, úgyhogy 5 éve van egy autómárkad, vagy 6. Hogy annyira nevet szereztek maguknak már addigra, és 37-ben volt az, amikor eladták az Orsi családnak ugye a vállalkozást, mert jöttek be a nagy német gyártók, a Mercedes, meg az Auto Union, és kellett a pénz, hogy a Maserati versenyautók, meg utcai autóról nem beszélünk, ők nem gyártottak utcai autót 46-ig. Nekik nem volt, nagyon sokáig nem volt utcai, csak a verseny. Ugyanaz, mint Ferrari. Ő is leszárta az utcai autót. Neki csak azért kellett eladni az utcait, hogy legyen versenyzésre pénz. Eladták az Orsiéknak, akik aztán megvásárolta a Citroën 68-ba a céget, még ott közben azért voltak dolgok, de most tényleg ne térjünk ki mindenre. A Citroën megvásárolta a Orsiéktól a Maseratit 68-ba, aztán jött a válság, és 75-ben csődbe ment. Rohadt nagy tüntetések voltak Bologna szerte, akkor már Bindo Maserati volt ott, ugye Alfieri után ő jött, aki szintén az Isotta Fraschininél volt tesztpilóta, szóval ez mindenki, az egész család ebbe az autós buzériában volt benne, és 75-ben az olasz állam, a Gepi nevű állami cég vette meg kvázi magát a márkát, aminek a vezetője egy bizonyos Alejandro de Tomaso volt, akivel viszont nem volt jóba az az ember, aki a motort tervezte, úgyhogy ő el is ment onnan, mert azt mondta neki, egy argentin ment, olasz nem magyarázzon, majd ő azt jobban tudja. És aztán ettől a Gepitől vette meg 93-ban az Agnelli család, úgy került aztán ugye a Fiat égisze alá a Maserati. A Merak, ez kérlek szépen Giorgetto Giugiaro fantasztikus műve, akkor alapította meg az Ital Designt, ott is van a műszerfalon a kis tábla, innen meg tudom nektek mutatni. Akkor alapította meg az Ital Designt, amikor 1966-ban felkérték, hogy tervezze meg azt az autót, amely konkurálhat majd a Miurának, meg a nagy Ferrariknak, ez volt a Maserati Bora. Itt is, hátul is rajta van a Ital Design logó. Ott van. Ez egy akkor nagyon-nagyon friss cég volt. Designer Giugiaro. Így van.
És a borával párhuzamosan már ők tudták, hogy fog kelleni majd egy olcsóbb kis autó, mert olyan mocsok drága lesz a bora, hogy nem fogunk tudni, hiszen látták már, hogy a Lamborghini meg a Ferrari nem tud darabszámot eladni, ezért szinte párhuzamosan vele elkezdtek dolgozni a Merakon, ezért van az, hogy a Merak kétharmada innentől előre az ugyanaz, mint a Maserati boráé, ami ugye egy V8-as 4700 köbcentis saját Maserati. Ez nagyon fontos volt az olasznak, nem is nézték sokba azokat a gyártóknak, akiknek nem volt saját motorjuk. Maseratinek, Ferrarinek mindig saját motorja volt, és azért 4.7-es V8-as volt, ezért kezdték el innentől hátra, aztán ez egy teljesen egyedi dolog. Jól látjátok, hogy ez a két kitámasztó, ez csak design. Ezt azért csinálta Giugiaro, hogy meglegyen az autó sziluettje. És azért nem üvegezte be, mert akkor már nagyon drága lett volna. Ezt simán le tudod venni, itt van egy csavar, meg itt egy másik, alul, le tudod venni, és tudsz anélkül is közlekedni. Nem kell rá, de mégis kell. És megcsinálták a Merakot, ugye 60, amikor ez az autó kijött, ez már a Citroën éra vége, ezért van még benne bőven Citroën dolog, de már kezdték azért kiengedni ezt a hidrós cuccot. Sokan tévesen azt hiszik, hogy a Citroën erőszakolta rá magát, meg a hidropneumatikáját, a hidróját a Maseratira, de nem így volt, mert a hidraulikus dolgok csöndesen működnek. Például a borában a pedálsort, az ülést, mindent hidraulika állított, hidraulikus volt a fék. Ebből a Merakba már csak a hidraulikus fékrendszer maradt, de például ez az autó is már át van alakítva, mindegyiket átalakították. Tudjátok mi? Mert nem lehetett gázfröccsel váltani. Ahogy ráléptél a fékre, azonnal megállt az autó. Ugye nagyon erősen fogott a fék. És ez egy 75-ös autó, ahogy mondtuk, 2 literes. Majd megmutatjuk motorról, már még külön beszélünk. De ha megnézed a belsejét, akkor jól látszik még, hogy az Citroën SM-ből ismert műszerfal van benne, óracsoport, viszont a kormány már a 4 ágú. Fokozatosan ugye engedték ki ezeket a Citroën-es dolgokat, de például az ablakemelő kapcsoló, a kézifékkar, minden, az ugyanolyan, mint a Göbbi Ferrari, hogy valószínűleg ez egy beszállítótól szerezték be. A későbbiekben már minden, és bocsánat, ugye a váltója még, ennek még Citroën váltója van, a későbbi SS-nek, ami már De Tomaso alatt készült, annak már a borának az 5 gangos CTF van, ugye nem voltak hülyék, ugyanazt a blokkköntvényt használták, csak itt 2 hengerrel kevesebb van, és majd oda is eljutunk. Menjünk vissza a másik modenai céghez. Mert itt még Bolognában voltunk, most még Modenában vagyunk. Ugye ez is GT volt, ugye? Ja, bocsánat, 2000 GT. Hát 2+2-es volt, de igazából ez a +2, ez igazából azt jelenti, hogy +2 szatyor. Ennyit tudtál betenni nagyjából ide az első ülés mögé, legyünk őszinték, hogy nagyon akarni kellett annak a kisasszonynak beülnie, hogy egyrészt 90 fokos derékszögbe üljön, másrészt meg... Igazság szerint a gyerekekre méretezték, azt mondták, hogy a fiatal házasok, akik ezt... Gyerekekre, nagyon kicsi gyerekekre. Oké, igen, de a lényeg az, hogy a GT változat 2+2-es, 2 literes motor, V6, ez pedig V8. Na, ugye ez benne a azért 2008-as, mert 208-as, mert 2000 köbcentis, 8 hengeres, a világ legkisebb sorozatban gyártott V8-as motorja. Amikor itt kinyílik, és jön belőle a meleg, meg ez az illat, ekkor érzem, megérkeztünk. Tehát dupla vezérműtengelyes, fogazott szíjjal hajtott motor, könnyű fémmotor, 4 darab dupla Iker karburátor, DCNF. Ezen 4 van? 4, mert ezen 4, ugye hengerenként. Bár közös úszóházuk van, de tulajdonképpen tekinthetünk ezekre a karburátorokra úgy, mint 2 független karburátor, mert az alapjárati rendszer, a teljesítményrendszer, az átmeneti rendszer mind külön-külön van, teljesen szeparálva. Tehát a benzinszintet nem tudod állítani egyes hengereknél, de minden más tudsz. Hát figyelj, én itt lesz magam nézve, amikor ráír a szenzor, erre forog a motor, aluhengerfej, alublokk, nézd, ez is alu. A védő, ami a vezérmű szíjat védi, ez is egy aluöntvény. Nem egy műanyagot tettek nem ide. Kell. Nem kell. Műanyag nem kell, mert ugye sportkocsi, hő fejlődik, megolvad, stb. Lemez. A légszűrődoboz nem műanyagból van, mint itt gumi van és fém. És
tényleg minimális a műanyag. És ez egy 2 literes V8. És ez egy 2 literes V8-as. És úgy csinálták meg a V8-ast, hogy a főtengely maradt, csökkentették a lentkeréknek a tömegét, mert csökkentek ugye a dugattyúk mérete, mert a furatot módosították csak. Ezért ez a persze hüvelyes motor, de ez egy könnyűfém motor, hengerfej is könnyűfém, és a motortömb is. És ugye ez úgy van kiegyensúlyozva, ezekkel a nagyon könnyű, viszonylag kicsi dugattyúkkal, hogy amikor beindul, úgy jár, mint egy villanymotor. Tehát ennek nem érzed, így fogod, és olyan, mintha nem ez a motor járna, csak látod, hogy szaladnak ott a szíjak rajta. És keresztbe van. Az volt a nagy truváj, hogy igen, ugye, hol van a váltó? Kérdezzük meg a költői kérdést. Ugye ez volt az egyik koncepció lényege, hogy használható autó legyen csomagtartója, 2+2-es legyen, ezért berakták hátra keresztbe a motort, hogy ne foglaljon helyet. De ugye azért egy 8 hengeres motor az picit hosszabb, mint a 4 hengeres, és nem fért volna el a váltó, ugye nem csinálhatnak egy ilyen óriási széles autót, ezért a váltót az a motor kicsit alá-mellé tették, alá nagyon nem akarták, mert akkor túl magasan lenne a motor, és Enzo Ferrari ilyesmit nem engedett meg, hogy magasan legyen a súlypont, meg nem. Neki mindig a versenypálya lebegett a szeme előtt, meg a sportkocsi, meg a sportos közlekedés, ez nem. Ezért a váltó tulajdonképpen itt ez a hátsó hengersor alatt van tulajdonképpen a diffivel együtt, és így, ha megnézzük, a kuplungja ott van, rendesen nyilván a lentkeréknél, és utána így hajt le, kvázi maga alá a motor. Várja, és akkor még belenézel ezzel a hővédőlemez alá, és látod, hogy a 8 kipufogó kígyó az még valahol itt meg kell, hogy kerülje. Persze. Azoknak jó lenne, ha egyforma hosszúak lennek, úgy, hogy az egyik hengersor itt van, a másik, és itt nézd meg ezt a fonott kalácsot, itt innen belátsz, hogy úristen. Igen, hát ott ugye a diffit ki kellett kerülje, mert ott a diffi. És jól látjátok, ezek bizony korabeli dolgok. Mert ezek az autók, ezeket már pont beszéltünk itt a Göbivel előtte, mert hát azért 3 órája zokogunk fölöttük, ezeket már kitkároknak hívnánk. Egyszerűen olyan kisipari kézzel készült cuccok voltak, és főleg a Maseratinál látszik ez, de azért itt is, hogy a zárt szelvény, a sarki esztergályos, ebben mindenki benne volt. Benne. De ha megnézed a darabszámait ennek az autónak, gyakorlatilag ma egy sorozatgyártott autóból ilyen elősorozatú tesztpéldányokat annyit gyártanak, mint ebből összesen készült. Mert hát ilyen 200 autók készültek ilyen 2000-esből a Merakból. Hát manapság 200 autót nekiszaladnak 50-et a falnak. De van-e azokon borrán, vagy kampanyoló felni, mi? Cromodóra. De ez most így rá... Hogyha így ráérnék, akkor csak ide hoznék egy széket, és így nézném. Nézd meg, hogy hogyan rakták el a karbikat egymáshoz képest, hogy ilyen félátfedésben vannak, nem? Félátfedésben vannak, mert ugye, ugye nem így van a motornak, a két henger során picit el van tolva, ugye V-motorról van szó, ugye a múltkori nagy veszó itt a boxer meg a V-motor között, ugye nem a henger. Ez egy 90 fokos V8. Ez így van, és ugye el van tolva, ezért így állnak kicsit így eltolva a karburátorok is, és ez a 4 karbi, ez fantasztikus. Tegnap, mikor felhívtam a Dokit este 10-kor, hogy egy kicsit recskázunk azon, hogy milyen jó lesz nekünk ma, elmesélte a történetét a karburátornak, mert ez a fajta karburátor, ezt már meglátjátok azon az autón is, de ezt erre találták ki, mert igazság szerint a DCLF. Most ebben nem vagyok biztos, vagy a Merakra, vagy erre találták ki. Igazából az SM-re, mert az volt ormotoros. Mert ez a legalacsonyabb dupla karburátor, amit a Weber gyártott. És ezeken az autókon jelent meg először. DCNF. A DCNF, mert az IDF, ami már korábban volt, meg sok autóba rakták, magas. Nem fért el. Ugye esőáramú karburátor kellett, a középmotor nem lehetett magasabbra emelni, ez nagyon lapos, ilyen lapos a karburátor a légszűrőházzal együtt, és ezen jelent meg először. De DCNF karbi nem sok autón volt, utána sem. Tehát azt hiszem a Mátra Simcán talán volt valamelyik sportváltozatán, azon volt talán még, és szinte semmi máson. Nagyon ritka. Utána néztem, hogy mennyire mennek most, hát. Nagyon ritka karbi, nagyon ritka, de gyakorlatilag ugyanazt tudja, mint
a ladásoknak mondom, mint a DCOE, csak ugye ez nem fekvőáramú, hanem álló, de ugyanúgy külön alapjárati rendszer, külön teljesítményrendszer, természetesen hengerenként gyorsítószivattyúval, a karburátor technika csúcsa. Ennél magasabban nem volt. És hogy jobban tudjuk érzékeltetni, gyertek át ide most ehhez, mert hogy meglássátok azt, hogy mennyire nem tartották fontosnak egy sportautónál azt, hogy az esetleg részleteiben kimagasló legyen, vagy kidolgozott, viszont mennyire fontos volt, nézd meg annál Ferrari-nes, vagy itt, a felöntéseket, az öntvényeket, a bemarásokat, magát a műszaki dolgokat, hogy kettős keresztlengőkár van mind a kettőben, tárcsafék van mind a kettőben. Ezek fontosak voltak. Az, hogy az anyámba fog elférni benne a motor, meg azt mi fogja tartani, azt utána találták ki. Kirakták deszkával, meg fatönkkel, és akkor nézték, hogy jó, ide teszünk egy zárt szelvényt, ide kettőt, itt felkötjük a rugókat, hogyha nagyon kirugózna, ne essenek ki a rugók pántokkal, ide tegyünk már be még egy ilyen merevítőlapot 4-es lemezből, meg oda, hogy az egész ez olyan, hogy mintha otthon raktak, és tényleg otthon raktak össze, azért ne gondoljuk automatizált gyártósorokra. Hát erről beszélek, ugye a darabszámot tekintve is ezek az autók a mai szemmel nézve kimondottan kézzel készült egyedi példányok. Mert ezeken a hegesztéseken látod, hogy ezt nem robot hegesztette. ahogy kiadta Giuseppének az kedden Giuseppe meg. ott volt és hegesztette. És akkor nézzétek meg, hogy a kettő között a különbség igazából az, hogy nekem például nincs itt csomagtartóm. Bár ide azért pont befér egy teknő, de nem kell, mert ugye innen szív, látod, ez a csodája a középmotornak, hogy onnan szív, ahol kipufog. Ezért van mocsok jó hangjuk a középmotoros kocsiknak. És ez a motor, ugye ez a V6, ez a V8 rövidítésével jött létre, és szélesebb, mint hosszú. Ez a trükkje 90 fokos V6, szélesebb, mint hosszú, ugye ennek volt 3 literes változat, a 2.7-es, ez a 2 literes, de attól meg a blokkkötvény minden ugyanakkora. Ugyanúgy 4 vezérmű tengelyes, de csak 12 szelepes. Jó látszik is, hogy mennyire szűkek ugye a vezérmű fedelek, mint az Alfa Romeo-kon, és nézd meg, és ott van a Maserati, így rendben van, az elosztófedél az maga az egy érdekes megoldás, és ezen ugye itt van a 3, mert hát azért legyen már, most egy legyen. A V6-os motoron 3, 42-es, ugyanolyan DCNF karbi, ebbe ömlik a benzin. És innen meg szépen szívja a levegőt, hogy ez egy olyan áttekinthető, itt ez a lehajtás, ami a generátort hajtja egy segédtengelyen a henger sorokon keresztül, ezt komolyan mondom, mint egy csettegőbe. De működik. És ugye itt jól látszik, hogy ez még a Citroennek a hidraulika szivattyúja, és ez már le van dugózva, ezt mindegyikből kiszedték. Ugye itt menne elő ugye a fékerőszabályzóhoz, gondolom, vagy elosztóhoz a nyomás, de ez már nincs. A fékrásegítőhöz. Igen, fékrásegítőhöz, és ez annyira ennél egyszerűbben nem tudsz csinálni sportautót, ABS tömböt ne keressé, se elgért, nincs. És itt van a váltó mögötte. Ennyi. Ott van egy diffi, nyilván önzáró, és ha belenézel ide, zárt szelvényből van. Ugye a nagyon jellegzetes autóépítési metódus volt akkoriban, de ezt a Göbi elmondja mindjárt, mert csak én pofázzak. Ezek igazság szerint nem önhordó, a klasszikus értelemben vett önhordó karosszériák, hanem ezek zárt szelvényből, vagy nevezzük csőváznak. Nézd, itt látszik maga a monokok. Igen, ez egy ilyen csővázzal merevített karosszéria volt. Ugye a fajlagos szilárdsága ennek jobb tudott lenni, és teljesen variálható maradt. Ahova akarták, oda tették. Tehát ha úgy érezték, hogy az eleje egy picit flexibilisebb, mint kéne, akkor tettek egy kicsit erősebbet, vagy megerősítették, vagy tettek még pluszba egy tartót, jó, egy látszik kitámasztót. Itt is, hogy nézd meg, itt van a motor. Itt van a súlypontja. Ennél középmotorosabb autó a földön nincs szerintem, mint ez. És akkor jó, ezt a két ülést, azt felejtsük el. Mögötte van a váltó. Hogy nagyon-nagyon jó súlyelosztású, a korabeli tesztek szerint is, ha a szilentjei rendben van, ez egy jó autózható autó, és nem látod azt, hogy milyen lenne. Ugye az olasz metallurgián nagyon sokat kísérleteztek könnyű fémekkel, az ugye azt eredményezte, hogy nagyon magas színvonalon művelték ezt a dolgot. Ennek ellenére érdekes módon ez az autó 200 kilóval nehezebb, mint a Göbié. Igen, a Ferrari nagyon sok energiát fektetett abba, hogy a karosszériát úgy megcsinálják, hogy merev legyen és könnyű legyen.
ők használtak már akkor is alumíniumot sok helyen, bár acél csővázas a váza, tulajdonképpen a szerkezete az autónak, de nagyon okosan van kitalálva. És ezt a kitalálva, ezt két vonal alá húznám, mert ugye ott még nem számítógéppel tervezték, kellett számolni. Megcsinálták, kimentek, nem jó. Nem, vissza, de ez volt. De nézzétek meg, hogy ez az egész. És ha azt hiszitek, hogy bármely más korabeli olasz sportautó máshogy nézett ki, tévedtek. Mind ilyen. Ezeket úgy kellett nézni, hogy lecsuktad a géptetőt, begurultál vele, nézd ezt a pálcát, nézd már meg. Ezt nem tudod eldönteni, hogy ez egy kávékeverőkanál, ez egy antenna, egy esernyőpálca, vagy csak úgy ez volt éppen a polcon. Sose romlik el, soha. Nézd meg ezt a géptetőt, nézd meg, hogy paszta, ez ilyen volt gyárilag, ez ilyen volt. Ezt nem szokták nézegetni, ezzel lerohadtál, elegánsan kellett mögötte áldogálni. Mert rágyújtottál, tudod, szólt valami tutokotunnyó, vártad a trélert, mint hogyha csak úgy áldogálnál. És gyere már ide, Peti. Na, azért. Nem kamukipufogók. Nincsen, érdekes módon a műanyag betét nélkül is lehet gyártani autó hátulját. Valahogyan nem volt szempont akkor, hogy ne a többi közlekedő arcába pöfögjed bele a CO-t. Érted? Nézd meg, ott is. Ez így. Rövid túlnyúlás. Visszavágva, visszacsapva, nézd meg, fut, és ez az egész, hát látod, hogy ez lehetne egy Zsiguli, ez biztos, hogy valami Fiat, ez tök mindegy. Az egész, ahogy összeáll, ez valami egészen, az fantasztikusan gyönyörű. Az iskola az ugyanez, ha megnézed azt, hegyke. Ugyanúgy. Ezt a szóval, amit keresel, hegyke? Ugyanúgy, ugyanaz. Lecsapva, ugye a lökhárító, a 4 kipufogó. És ez annyira 70-es évek mind a két autónál, hogy, és mégis más. Az egy sportosabb dolognak tűnik, pedig az a gyengébbik autó, ez meg egy kicsit ilyen testesebbnek, de nem mondanád rá, hogy lassú dolog. Már nyilván egy 2 literes dízelgolffal körbeautózod őket, csak hát attól meg ez egy Ferrari, az meg egy Maserati. Meg ez nem a nettó számokról szól. Ez nem a számokról szólt akkor ahogy beindul, amilyen hangja van, és mind a két motornak alig van mechanikai zaja, nagyon szépen szól. A kipufogót meg a szívást lehet hallani, a szívóhangot, nagyon jó. Nagyon szépen csöndbe járnak. Egészen addig, amíg rá nem jössz, hogy igazából ezeket 7000-ig ki lehet forgatni. És ugye pontosan 7000-ig ki lehet forgatni, és viszonylag nagy fajlagos teljesítmény. Ez az autó 170 lóerős, 2000 köbcentis. Ez is ilyen 160 körül van. Ugye 1973-ban jelent meg. Igen. Hello! Ja, ez is ilyen 160 körül van. Nyilván a gyorsulás meg az már fokozatkiosztástól is függ, de ezek nagy liter teljesítményű szívó motorok voltak. És lehet itt azt mondani, hogy már ezen túlhaladtunk, meg minden, de repüljünk vissza az időbe, és figyeljetek, amikor a lóerőt az egymáson csúszó fémfelületek szedik össze, azért az nagyon más. Mert annak hangja van, annak szaga van, rövid a kipufogó rendszer mind a kettőn, mert középen van a motor, és egy dob van, mind a kettőn egy dob és van. És nézd meg, a mindent, a kampanyoló felnit, azon a Cromodora felnit, hogy más méretű a hátsó gumia, hogy még égformább álljon az autó. Bukólámpás mind a kettő, mert a bukólámpa nélkül halott voltál a 70-es években, az kell. És most a Göbi felkapcsolja, én még nem mertem, de majd felfogom. Jaj, várja, megpróbálom én is. Hát, ha működik. Meg ezt az ívet, így. Kinyitod? Gyere ide, Peti. Nem érdekel, hogy nem lesz jó a felvétel, gyere ide. Így, nézzél bele. Tudod mi ez? Ez Sophia Loren fénykorában. Ez. Látod? Nézd már meg, hogy ülsz benne. Nem ülsz, fekszel. Mert egy rendes sportautóba alacsonyan ülsz, nyújtott lábbal, egy kicsit majonpózba, de hogyha kell a rádió, akkor ide berakhatod magadnak, ne legyen messze már a kormánytól. Vigyáztam. Én ezt meg szeretném nézni előről. Is. Majd a belső érő még külön. Igazából most odavertél a végsebességnek egy 15-öt, az biztos. De hogy nézd már meg, hát az meg. A bukólámpa nagy veszteség az autóiparnak. Annélkül... Igen. És ez lehetne 928-as Porsche is. Majdnem. Minden összeáll ezeken az autókon. Egyszerűen nincs hiba. Se formáilag, se műszakilag. Azt meg, hogy közben mi az, ami tartja a motort, meg kit érdekel. De ki van azt találva? Ki? Tehát én ettől nem félek.
Egyedül az látszik mind a két autón, ha megnézzük a hegesztéseket, stb. Ezek nem robotok által hegesztett hegesztések, ez kézzel készült, tehát ez handmade. Ennek minden jó és rossz tulajdonságával, de nekem ez nagyon tetszik. Nekem ez nagyon tetszik, hogy ebből az autóból, ha megnézel egy motorteret, a Merakból nincs két egyforma. Mert ott így sikerült, ott úgy sikerült, igen. Ott így, de ez a jó benne, és ez teszi igazán különlegessé, mert ezek a futószalagon leeső autók, tudod, ebben már nincs lélek. Ez más. És gyere Peti, nézd meg, hogy mi a Gandini iskola, amit ő zseniálisan feltalált. A befelé szűkülő kabin és a nagyon lapos szélvédő. Ez adja meg egy autónak a sportosságát, hogy ez is, ha innen megnézed, szerintem amúgy a két szélvédő csereszabatos, esküszöm neked, hogy nézd meg, hogy mind a kettőn az égformát kicsit ilyen piramisszerűen összefutnak a vonalak a tetején, és ez adja meg igazából azt, hogy ennyi. Hogy mitől lesz dinamikus? Oldalról, meg szemből is. Tudod? Valaki megérkezett, ez azt jelenti. Menjünk. MKB Euroleasing, a fejlődés motorja. A műsor támogatója az Axia Kft. Mezőgazdasági és építőipari szolgáltatások szívvel, lélekkel. Műsorunk támogatója a prémium flotta kezelő Eurofleet Zrt. Mi mozgásban tartjuk flottáját, mindig, mindenkor. A Speedzone egészségügyi szolgáltató partnere a Hanga Medical. A műsor támogatója az olajshop.hu, már Debrecenben is a Diószegi úton. Sokan azzal vannak eltévedve, hogy azt hiszik, a sportkocsi az az erős autó. Így módon a dízel Audi is sportkocsi, mert vannak 200 lóerő fölötti dízel családi autók, de nem. A sportkocsit a futómű, az üléspozíció és összességében az egész adja meg. Nagyon, nagyon tanulságos, szépen szoknyában nem lehet ide beülni, de nagyon tanulságos, hogy minden egy araszra van. Az ülés, magasság, nyújtott lábbal előre ülünk, alacsonyan, és kormányról is minden elérhető, minden egy araszra van. Még a kézifék is. Az egész üléspozíció meghatározza az igazi sportautós belsőt. Ha egyébként megnézzük ennek a Dinónak a belsejét, meglehetősen egyszerű kapcsolók vannak, és törekedtek is erre, hogy ez egy egyszerű, jól áttekinthető legyen. A fontos dolgok, mint olajnyomás, vízhőfok középen vannak, természetesen van egy fordulatszámmérő 10.000-ig skálázva, hagynék időt, ugye 7500-nál szabályoz le, ha leszabályoz, attól függ milyen rotor van benne, mert elektronika ugye nincs. Egy gyújtáselosztó van, a rotorban van csak leszabályzás. És egyszerű lámpák. A fényeket, ha felkapcsolom, felemelkednek a lámpák és kész. Egyébként egy gyönyörű Nardi kormány van benne, úgyhogy nem is beszélek többet, menjünk! Amikor fel van húzva a kézifék, nagyon nehéz beülni, mert hogy itt van, kéznél. Ki kell engedni, és beülsz, befekszel tulajdonképpen. Nézd meg át, Peti, kell itt magyarázni, nézd, mutasd meg! Nézd meg a kék kockás belsőt, ez nem egy restaurált autó, ez egy megőrzött autó. Ennek megvan a szaga. Kicsit szelep hangja is van, de ez nem baj. Megvan a szaga, ennek megvan a patinája. Nézd meg, itt van fönt a váltó, nyújtott lábbal ülsz, egy kicsit ilyen nagyon a földön majomposzba, és természetesen, mint minden rendes korabeli olasz autóban, itt is offsetben van a lábad, ahol a gázpedál, ott van a fék, és igazából egy picit így ülök. Így. Természetesen sehova nem tud állítani a kormányoszlopot, az ülésnek ugye
tudod állítani, ezzel tudod előre dönteni, támladőlés, előre-hátra, kész. Nincs nagyon mit variálni, itt meg ugye fel tud nyitni az elejét, mert azt még nem is mutattuk. És hát mennyire mutatja, hogy mennyire kézzel, meg esetlegesen készültek ezek a dolgok. Egyrészt itt van ez a rücsis, szivacsos, gyönyörű kék bőr, de itt vannak a biztosítékok, itt is van 2, az aljába, ezt már a másik oldalról meg tudod nézni. Az SM műszerfal itt van előtted, a Citroen SM Jaeger műszerek, fordulatszámmérő 8000-ig. A kilométer-óra az onnan indul, ahol véget ér, 2 kész, ennyit nem tudott ez az autó, nagyjából ez a 220-at tudott ezzel a motorral, de megvan úgy oldva, hogy kikerüli a nullázót, valahogy 70 000 kilométer van benne. Vízhőfok, azt tudni kell, hogy felhívják a figyelmet rá azok, akik ilyeneket restaurálnak, hogy nagyjából műszerekre ne bízzunk, mert nem működnek. Ebben az autóban a legfontosabb műszer az olajnyomás, illetve a vízhőfok, az működik. Ez a 2, az, hogy mennyi üzemanyag van benne, még talán a töltés is, az nem, de a fordulatszámmérő kilométer-óra helyjel, közzel, és igazából ez a +2, ez annyit jelent, hogy hátra tudod dobni a jackidet, itt lenne amúgy egy rádióhely, ha lenne benne, no de ha valamilyen autóban nem kell rádió, akkor az egy középmotoros Maserati. Aztán se hallgassál a rádiót, amikor itt van a muzsika a hátunk mögött, ez a szimfonikus orchester, tudod? És nyilván csak úgy van megcsinálva, hogy na, mert olasz. Ebből könyökölni tudni kell. A picike kis tükröt itt állítod magadnak, hát egy nagyon apró szeletét látod a világnak, viszont ebben a benti tükörben, a belsőben egész jó kilátsz hátra, hiszen ott nagyon nincsen már semmi. A Citroen SM-ből származó váltó meglepően pontos, bár nincs olyan gyönyörű kulisszája, mint a Ferrarinál, de azért betalálsz a fokozatokba szépen. Az ablakemelő gombok működnek, ráadom a gyújtást. Figyelj, 1975, ez az autó hány éves, Peti? 45? Annyi. 46 éves. És nem volt restaurálva. És kész, megérkeztél itt az orra előtted, ha felnyitom a lámpákat, így, látom őket bentről, hogy ott vannak a lámpák. Ott van az autó vége. És így, nyújtott kézzel mész, kicsit ilyen, úgy embernek érzed magad benne, hogy úristen, ha közelebb ülök, akkor már az ölembe van a kormány, ezért ebbe csak úgy lehet ülni, ahogy azt az olasz kitalálta. Ha nem úgy ülsz, akkor nem nézel ki jól benne. Ha úgy ülsz, jól nézel, még én is, pedig azért itt van csirketemető. Itt van a kis kesztyűtartó, amit hát nyilván egyszer majd ki lehet nyitni, engem most ez nem érdekel, hogy ki lehet nyitni vagy nem. És nézd meg a kis műszerek, itt van a szellőzés, ugye klímám nincs, húzd le az ablakot paraszt, vagy tedd rá a szellőzést, nézd meg mekkora nagy légrostélyok vannak benne, mindegy középkori, vagy második világháborús bombázógépbe, ezt valószínűleg valamelyik bútorgyártó vették. Itt van a vészvillogó, és nagyjából ennyi. Index, fénykürt, lámpa, kész. Ja, bocs, ablaktörlő itt hátul. És nincs benne semmi, ami nem kell, de ez az autó, ez tartalmaz mindent, ami ahhoz kell, hogy egy rendes sportautóba üljél. És akkor megindulunk. Hihetetlen. Lent egyes, természetesen, ahogy kell. Na, szinte nincs rezonanciája ennek a motornak, ugye 8 henger, nagyon kicsi dugattyúkkal. És gyönyörű hangja van, gyönyörű hangja van. Megmondom, sokkal kényelmesebb, mint gondoltam, mert ez a majompóz, ami általában ezekben az olasz sportkocsikban van, ez itt nem annyira érződik. Hangos, nagyon jó hangja van. Jó, azt a mindenit. Kicsit ejt a váltó. Igen, az ötödike az viszonylag hosszú,
3000-es fordulaton 90-nel megy, de ugye 7000 fölött szabályoz le, eléggé pörgős, nagyon direkt a kormány, mint egy go-kart úgy fordul, 1100 kg az autó, alig több mint 1100 kg, még ezzel a jó felszereltséggel is. Barátom, ez hihetetlen, az 5. egy picit recsen, nem én nem kuplungolok ki, hanem lehet, hogy a rudazat nincs jól beállítva, ugye középmotor hátul alul a váltó, és a rudazat több helyen törik, csuklóval van, és minden pici lógás összeadódik, ennek ellenére nagyon jó a váltóérzet, csak az 5. egy picit nehezebb. De ha óvatosabb vagyok, akkor szépen veszi. Lelkesítő hangja van a V8-asnak, kimondani is jó, V8-as. ...170 lóerős egyébként, 185 Nm-es nyomatéka van 4000-es fordulaton, és 7000-es fordulaton van. 7000-es fordulaton van 170 lóereje, pörgetni kell. Nem véletlenül van rajta viszonylag nagy torok, szívótorok, viszonylag nagy karburátorok, ahhoz képest, hogy egy-egy henger milyen kicsi, hiszen hát ugye 250 köbcenti sincs egy henger. Ülök 1975-ös Maserati Merakban. Amikor kisgyerekként autót rajzoltunk, sportautó, így. Jól látjátok, mennyire nyújtott kézzel vezetek. Úristen. És igazából ez nem egy erős autó, de mégis úgy eladja magát, és közben érzem a göbi kipufogó gázait. Egy 8 hengeres Ferrari 77-ből. Üzemmeleg már a motor, kilométer-óra az most megyünk elméletileg 30-al, de ez nem igaz. Nagyon szépen finoman jár ez a V6. Nem is 160 lóerő volt lánykorában, vagy 170, és negyedikben megyek szerintem egy ilyen 50-nel. Tök szépen gurul. Sehol nem vagyunk, még 2500-as fordulaton van. Fel is húzom az ablakot. Mert feljön. Hopp, kóborkutya. Istenem. És ugye pont ez volt a baj, hogy nem lehetett gázfröccsöt adni neki kuplunggal, fékkel vissza. Ahol az eget azt. És persze, hát hogy lehet így ülni egy autóban? Így szeretek, de ebbe így kell. És totálisan közvetlen a kormány, nagyon finoman, szépen gurul. Ez a meglepő, hogy mai autós szemmel nézve is, persze nem veszi úgy alapot alacsony fordulatról, de nem itt kell használni, majd fogjuk ott is, kicsit még ismerkedjünk vele. Nyilván nagyon középmotoros. Az orrán nincsen semmi súly, vagy csak nagyon-nagyon kevés, ezért nagyon okosan kell a kanyarba ráterhelni féktávon, hogy egy pici súlypont menjen oda előre, hogy egyáltalán el tudjuk fordítani ezeket a vadonatúj, ám korhű abroncsokat. Jól látjátok, hogy még automata öv sincs, ezt magamra kellett állítani, más ne vezesse ezt az autót. Úristen, milyen orkán, Szűz Máriám, hát
az egymáson elmozduló fémalkatrészek zenéje. Ez soha semmi nem fogja tudni pótolni. Ez egyszerűen, hogyha léteznek jó dolgok az életben, amiket pénzé meg lehet venni, akkor ezek azok. Nagyon ügyesen kitalált futóműve van az autónak, keresztlengő karok vannak, kettős keresztlengő karok acélból könnyítve, és nem azonos bekötési ponttal, tehát nem szimmetrikusan van, azért, hogy berugózáskor stabilitást nyerjen az autó. Nagy berugózásról nem kell beszélni, mert elég kemény a futóműve, és ahogy húzgálom a kormányt, érzem, hogy mint a go-kart úgy mozdul, nincs karosszériadőlés. Egyébként elől-hátul kanyarstabilizátoros, természetesen. Hátul egész vékony, körülbelül egy ilyen 10-es kanyarstabilizátora van, de mint mondtam, 1100 kg az autó, tehát nem nehéz. És most elmentek előlünk, és most egy kicsit. Itt kezd élni. 5000 fölött itt kezd élni. Kicsiket ejt a váltó, nagyon jó. Azt a mindenit. Fú, nagyon él ez a motor. 4000-nél itt kezd el feléledni. Fantasztikus hangja van. Nagyon jó. Alig ejt 3-as, 4-es között, és ahogy berakja az ember a fokozatot, egyből megtalálja magát. Nagyon jó. Tehát nem kell várni, hogy megjöjjön a nyomaték, nem kell várni, hogy feléledjen a turbónyomás, ez egyszerűen csak azonnal éled, azonnal. Elgyorsul a göbi. És úszunk, és érezni, hogy alá megy a szél, és így kezd elkönnyülni az orra az autónak. Ó, és de taposni kell a féket. Isten, hol vagyunk, te? Mindent megért az ember. Mindent megért. A hegesztési varratokat. A nem egyenlő szárú hosszúságú lengőkarokat. Megérti az árát. Megérti azt, hogy nincs benne klíma. Nincs. Megérti az egész rohadt 70-es éveket. Ferraristól. Mindenestől. Ott vigyorog a göbi. Meg hogy van ebben rükverc? Előre. Így. Ja, lehet ebből tolatni. Kilátunk frankon. Bár tükröm csak egy van. Már is húzott a rohadék. Azt a mindenit! Megőrülsz! Sper van benne, kifordulásnál éreztem. Azt a mindenit, micsoda hangja van. És itt van a bizonyíték, barátaim, hogy nem kell a lóerő, nem attól jó egy autó, hogy erős. Nem attól jó, hanem attól, hogy ilyen. Ettől! Azt a mindenit! Hihetetlen! Nem megyek nagy tempót, gyorsabb lennék a TDI Golfommal, esküszöm, de szégyenletes, hogy egy napon említem a két autót, mert hihetetlen!
nagyon stabil. Ugye ezek a régi ballonos gumik vannak rajta, manapság erre azt mondjuk, hogy óriási ballonos gumi, de nagyon stabil és nagyon élvezetes. Annyira lehet érezni itt a kanyarokban. Ah! Szépen betámaszt. Működik. Rettentő hosszú úton jár a gázpedál. Csodálatos! Hogy ebbe benne van Rodolfo Maserati gép szeretete, ebbe benne van a korán elhunyt Carlo zsenialitása, aki ugye egy repülőgépgyárat álmodott meg magának, és ott kezdett el repülőgépeket gyártani és versenyzett. Benne van Alfieri Maserati géniusza, aki ugye föltalálta azt, hogy izolálni kéne a gyújtógyertyát, és maga is autóversenyző volt, és korán halt meg ugyanúgy. Benne van minden, amit ez a család az autógyártásról tudott, meg amit szerettek volna kihozni. Az olasz ipar büszkesége, benne vannak a Forma 1-es győzelmek, benne van Nuvolari. Ez egy büszke, álló olasz fallosz, elképesztően egy odakent CO bomba mindenkinek, a 4 kipufogójával együtt. Úristen, hogy ez egy mekkora élmény, ezt el nem tudom mondani. És ugye az van, hogy megszépíti az idő ezeket, meg stb. Ez most is jó. Aki nincs beoltva autózás ellen, az egyszerűen nincs olyan, hogy ezt ne szeresse. Nincs olyan. Milyen kis helyen megfordultam, láttátok? Nincs olyan, hogy ne szeresse ezt a trombitálást. Ahogy ez a fém a fémen. Nem kell 5000 alá visszaengedni, nem kell. Imádom. Azt a mindenit, hihetetlen az autó. Hát ez az, amiről beszéltem, Ferrari. Hiába öreg, hiába Dino, ami egy lenézett modellje volt annak idején is a Ferrarinak, mert az igazi, a 12 hengeres Ferrari rajongók azt mondják, hogy V8-as nem jó, nem olyan, de addig, amíg az ember nem megy egy ilyen 4 karburátoros Ferrarival, addig nem tud igazán véleményt mondani róla, mert nem. Azt a mindenit! És megelőzzük. Nem kicsit, nagyon. Wow. Azt a mindenit, hihetetlen. Nekem, hát most én nem térek magamhoz, de tényleg. Féktávra hogy megérkezek? Ráengedem a motorféket, becsúszik egy kicsit, és kontrollálható. Hát totál kontrollálható. Kicsit a kulisszába le kell néznem. Egy ilyen kétarcú motor ez, mert itt 5000-nél itt feléled. Itt esküszöm olyan, mintha még elindulna még 2 henger, nem 8 menne, hanem 10, és nem az erő,
sokkal erősebb autókkal mentem már, de nagyon-nagyon kevés ennél élvezetesebb. Nemrég volt nálam egy MS BMW, 300 millió ezer lóerő, megy, helyből felszáll, mint a Harrier. Mentem vele 3-at, ide-oda, gyorsultam egyet, néztem a rajtprogramot, néztem az M+ programot, oké, frankó, visszaadjuk, ennyi, nem kell. De egy ilyen autóval, hát itt töregednék meg benne, hát sose szállnék ki belőle. Hát ez valami fantasztikus. De tényleg nehéz elmondani, nehéz szavakba önteni, mert a szó kevés, a toll ügyefogyott ennek leírására. Egyszerűen ez az autó fantasztikus, fantasztikus, ez a hátramenet volt. Ez meg a szintúgy a hátramenet volt. És nézzétek meg, az van, hogy kicsit elrúgom neki, sperres. Beszarsz! Ez 7000 volt, meg. Gyors az éhez, gyerekek! Nem egy mai turbódízel, de azért, ha megszalájtja az ember... Kész, végem van, köszönöm, kapcsoljátok ki. Nem is tudom, hogy a mechanikus jóság, az egyszerűség, a csodálatos forma, vagy mindezek egyvelege, maga a korszak, amiben ezek az autók születtek, a pulzáló 70-es évek, az olajválság, de ugyanakkor azért mégis megvan az a jóléti társadalom, aki ezeket az autókat fel tudta venni, vagy micsoda hozza, de a Petinek a fényképezőgépe meg itt pücci, meg jobbra-balra. De valószínűleg mindez együtt hoz egy olyan tömény nosztalgia faktort, amit nem lehet kifejezni, amíg nincs szagos internet, amíg nem ültök itt, remélem egy picit azért sikerült átadni. Amíg nem vagytok itt velünk, de higgyétek el, hogy kevés felemelőbb érzés van annál, mint amikor ezekkel az autókkal itt lefel gurulunk. Milyen volt? Milyen volt? Hát... Mondjuk el, hogy itt várnunk kellett egy 20 percet, hogy megnyugodjunk, hogy tudjunk egyáltalán beszélni. Igen, össze-vissza csapongtuk, mint a gyerekek. Annyira élménydús az egész, nem? Meg annyira intenzív. Nehéz elmondani annak, aki a mai autókból indul ki, ami 250 meg 300 lóerős, hogy egy 170 lóerős sportautó ilyen tud lenni. De hihetetlen. Hogy olyan elképesztő karakterük van ezeknek az autóknak, ami hát nem tudom, hogy a mai autók nagyon pici hányadának van talán. Annyira jellegzetes dolgaik vannak, a szívóhangtól kezdve az ezerféleképpen beszélő, kipufogó motor, ez nem kamuhang, ami mindig ugyanaz, mindig mást mond. Hopp, egy kavics, egy kicsit durrog a kipufogó, a torokhang, ahol szívnak, elveszed a gázt, a visszanyomás, hogy az egész egy ilyen kommunikatív dolog. Úgy, hogy közben, mai szemmel nézve is, iszonyatosan direkt kormányuk van. Jó, a váltó, főleg ugye ennek a Citroen derivátum váltója, azt kicsit óvatosan lassan kell, de maga a kezelhetőség, annyira olvasható
az, hogy mit csinál a kocsi. Ez volt nekem a legnagyobb meglepetés ezzel az autóval, mert azt nagyjából tudtam, hogy ez a 8 hengeres motor 7000-ig forog, jól fog menni, tudtam, hogy jó lesz a váltó, minden Ferrari-nak jó a váltója, de az, hogy kanyar ívre, a belső felén, ha akarom, oda érintem a felfestéshez a kereket, és érzed, mindent igen. érzel, ahogy aztán motorféken visszateszed harmadikba, másodikba, ráengeded, kicsit megúszik, de igen. annyira tudod tartani, hogy tehát oké, tudjuk, keresztlengőkarok, dupla, elől, hátul, jól meg van csinálva, de ezzel dolgoztak. Tehát ezt kísérletezték, ezt próbálták, lengőkarhozt, minden. Nem nagyon kemény a futómű, nem az a típusú, hogy elharapod a nyelved. Egyiknek se. De ez annyira pontos ez a kocsi, hogy bármelyik mai hasonló autónak becsületére Mert válnak. kicsik a tömegek, nézd meg, pici kerék, pici fék, 1100 kg az egész autó, ehhez képest ez a súly. Ez egy érezhetően nehezebb autó, de így a nap végére már tényleg érezted, hogy hát még elfér, érzed, hogy gyűri magára a gumit, de elfér, ugyanúgy nyikkal, és ami nagyon hiányzik a mai autókból, hogy én pont néztem a Göbit, ahogy jön szembe, ahogy megy el, ezek menet közben nagyon-nagyon jól néznek ki. Sokkal jobban néznek ki menet közben, mint állva. És ez a nagy különbség a mai autók meg a régiek között, hogy ezzel menni kell, mert elegánsak. Elképesztően. Ez egy olyan időutazás volt, amit mindenkinek kívánnék, mert valahol ez a két kicsi autó, amely összesen nem annyira erősek, mint az, amivel jöttünk, valahol ez a sportautózás quintesszenciája. Ez a szabadon bele, nem is igazán gyorsan, de úgy érezve, hogy valamit ad neked. Ez az úgy érezve, mert minden egyes érzékszerved azt mondja, hogy most nagyon mész, és akkor ott jött mögöttem egy pick-up. Tehát ez tipikusan ez. De mégis olyan élményt ad, hogy valami fantasztikus. De az, hogy ennyire pontosan irányítható, különben cseréltünk, ki akartuk próbálni mindkettőt, a két kocsi között elég nagy különbség van. Érezni ez egy kényelmesebb, puhább autó, és lóerőben nagyjából ugyanannyi, de ennek egy ilyen valahogy nyomatékra hangoltabb a motorja. Mert ezt egy V8-asból csinálták, gondolom én így. Pedig ez egy négyzetes motor, az egy hosszú löketű motor ehhez képest. Érdekes. Igen. Ez olyan körülbelül, mint a Bora, meg az 512, hogy ez inkább ilyen túraautós. Azt gondolom ezt direkt elhangolták a vezérműtengelyekkel, mert ez lehet érezni, hogy ott 4000-nél ott feléled, és 5000-től 7005-ig az nagyon ugrik, viszont rövidebb is az áttétel, ezzel inkább mennék ki München, mert kényelmes benne ülni. Rakosgat az is. Mind a kettő karakter, és ez a lényeg, hogy karakterük van, olasz autók, gyönyörűen trombitálnak, szaguk van, bűzük van, imádod mindent, még azt is szereted benne, ami szar. És ez a lényeg. A 70-es évek, az pazar. Ezekkel az autókkal együtt, és hát így, hogy Péter, aki ott állható, és most már mutassuk meg a doktor úr, ott a professzor úr, ha ők nincsenek, ezek az autók nincsenek. Úgyhogy nagyon-nagyon köszönjük nekik, meg hát köszönjük nektek, hogy velünk tartottatok. Mi még beszélünk róla egy kicsit. Hát még fogunk. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Ha csak negyed annyira élveztétek, mint mi ketten, akkor már elérte a foglalkozás a célját, ahogy szokták mondani. Iratkozzatok fel, jövünk még érdekes autókkal. Innen is. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le semmiről. Ha pedig valami menő speedzónos cucc kell, akkor irány a webshop.